Sziasztok, Zoli vagyok a Cédrusból, és a mai videónkban bemutatom nektek a Dahua videó kaputelefonok új firmware verzióját, a 4.7-est, amiben mind a felület, mind pedig néhány konfigurációs beállítás megváltozott. Ha érdekel a téma, akkor tartsatok velem. A videó első részében bemutatom nektek a kaputelefon egy lakásos felkonfigurálását. Kezdjünk is neki. Először is válasszuk ki a mi régiónkat, tehát Magyarországot. Ezt beírjuk a keresőbe angolul egy hú, utána meg fogja találni nekünk az ország, vagy a régiót. Kattintsunk rá, nyomjuk egy következő gombot. Ezután válasszuk ki a nyelvet, ami szintén magyar, majd válasszuk a villát. Első beállítás, vagy első konfiguráció, itt ellenőrizzük az IP címet, ha megfelel nekünk, menjünk tovább. Adjunk meg egy általunk választott jelszót, amit nem felejtünk el. Majd erősítsük meg. Illetve adjunk meg egy e-mail címet, ami egy élő e-mail cím, hogyha netán jelszó visszaállításra kerülne a sor, akkor tudjunk hova a jelszó visszaállító kódot kérni. Ha ezzel meg vagyunk, mehetünk tovább, itt az inicializáció fog történni, ellenőrizzük, hogy minden megfelelő. Itt mindegyik eszközünk már a megfelelő jelszót kapja, a beltérieknek már nem számot kell adni, hanem a kültéri jelszavát fogja átvenni. Nyomjunk egy következőt. Ezután, ha nem megfelelő nekünk az IP cím, akkor nyomjuk a szerkesztésre. Itt azonnal a második beltéri egységünket már másodlagos egységnek veszi föl. De a szerkesztéssel tudjuk ugye az IP címet szerkeszteni, látjuk is a másik eszközt, és a másik beltéri egységet. Majd nyomjuk a konfigurálásra, és összehangolja a három eszközünket maga a rendszer. Ez ugye nem is egy bonyolult művelet. Miután végeztünk, csöngessünk be, és mind a két eszközünkön fog csöngetni, fel tudjuk venni, illetve tudjuk az ajtót nyitni. Ha ezzel meg vagyunk, akkor meg tudjuk nézni a beállításokba a beállított eredményeket, tehát menjünk a projekt beállításra, adjuk meg az elején megadott jelszavunkat, ezzel tudunk ugye belépni, és akkor látjuk, hogy az eszköznek a megadott IP címe van, akkor a fő egységnek mi a száma, akkor hozzá van adva a beltéri egység és a kültéri egység, akkor tudjuk ellenőrizni a SIP szerverünket, a SIP szervernek a megadott jelszót átvette, illetve van egy regisztrációs jelszó, ezt nem szabad bántanunk, illetve tudunk jelszó visszaállítást kérni a kör ikonnal. Kilépünk a menüből, akkor tudunk közvetlen kártyát hozzáadni a kijelzőn keresztül. Ezt csak nyomjuk meg a kártyaikont, húzzuk le a kártyát, és akkor amíg számlál vissza, addig tudjuk a kártyákat fölvenni, összesen azt hiszem 50 darabot. Lezárjuk a mentés gombbal, és ennyi a kártya felvétel. Ezután tudjuk nyitni az ajtót. Következő lépés a telefonos DMS-es alkalmazáshoz való felvétel. Itt regisztráljunk ugye az alkalmazásban, nyomjuk meg a QR kód ikont a kijelzőn, kapcsoljuk be a felhőszolgáltatást, a felhőszolgáltatásnak adjunk meg egy jelszót, majd erősítsük meg ezt a jelszót. Én most ugyanazt a jelszót adom, mint maga a készüléknek. Majd ugye erősítsük meg.
majd mentsünk egyet. Így kapunk egy QR kódot, majd a telefonos alkalmazásban nyomjuk a plusz gombra, a QR kód beolvasásra, olvassuk be a QR kódot, az alkalmazásban nyomjunk a következő gombra, adja meg a biztonsági jelszóhoz nem kell beírnunk semmit. Nevezzük el az eszközünket, ilyenkor ugye a beltérit fogjuk fölvenni, ez fontos azért is, mert a többlakásos eszközöknél is a beltériből vesszük föl a kaputelefont, állítsuk be a régiónkat, illetve a DTS-t is beállíthatjuk, hogyha szeretnénk pontos időszinkront, és ennyi a telefonos alkalmazásból való felvétel. Majd csöngessünk be, ilyenkor kicsörög a beltérin, majd utána megérkezik a telefonunkra is a hívás. Itt is tudunk felvenni, illetve ajtót nyitni. Több dolgot is tudunk végrehajtani a telefonos alkalmazásban, például a hívás gombra nyomunk, akkor tudjuk hívni a beltéri egységünket, így tudunk az otthon lévőkkel beszélni a kijelzőn keresztül. Ezen kívül tudunk hívást indítani a kültéri egységre, ilyenkor tudunk közvetlenül a kültérivel beszélgetni, illetve tudunk ajtót nyitni. Továbbiakban tudunk ugye kitekinteni mind a beltéri egységre, akkor tudunk IP kamerát fölvenni, hogy arra tudjunk kitekinteni, ez maximum 3 percig lehetséges, hogyha vettünk fel egy IP kamerát, vagy egy MVR-t. Itt tudjuk az IP-t hozzáadni, illetve tudunk kedvenc eszközöket létrehozni. Ezen kívül meg tudjuk nézni a híváslistát, tudjuk hívni a másodlagos beltéri egységet, hogyha beírjuk a szobaszámat. Ezen kívül tudunk, hogyha vannak érzékelők hozzá csatolva az eszközhöz, riasztást csinálni, illetve riasztót csinálni a készülékünkből. És ennyi lett volna már az egylakásos új V4.7-es Dahua IP kaputelefon bemutatása. Köszönöm, hogy velem voltatok, sziasztok!